Szeretettel üdvözlök mindenkit, akit nem látok, mert hát nagyon szeretném látni a szemeteket is, de most ettől el kell tekinteni. Engem Varga Attilának hívnak, az egészségügyi középiskolában és a Szabadkai Zenedében tanítom a magyar nyelvet és irodalmat, és most ez a két középiskola kiszélesedik, és mindenkit tanítani fogok, aki csak most figyel. Stendhal Vörös és Feketéről fogunk beszélni. Ezt a művet kezdtem el már gyakorlatilag az előző, meg az azelőttin is bevezetni, mert rengeteg közöttük a Gorui apóval az összefüggés. A mai órán tehát Stendhal Vörös és Feketéje lesz műsorom. Ide varázsoltam egy picit a múlt óráról már ilyet ismert, kicsit ilyet képű írónknak a melképét. Ő volt Stendhal, egy kitüntetett katona, Napóleon nagy híve, amely hűséget, amely kedvelést örökli aztán Stendhaltól a mi Julien Sorelünk. A mű az óra elején lévő kép azt mutatja, hogy bizony Stendhal Vörös és Feketéjét meg is filmesítették, nem is egyszer próbálkoztak ezzel. Bizonyítvány azt ugye, hogy szép dolog és jó dolog ez a regényekből készült film, viszont nagyon ritkán tudja, azaz talán nem is nagyon tudja fedni azt az élményt, azt az olvasmányélményt, amit a mű elolvasása okoz. 1830-ban jelenik meg az a regény, és tőle számítják a realista regény megszületését, amelyben Stendhal mire törekszik, ha nem arra, amit már eddig is említettem a korábbi művészeknél, íróknál, hogy kora társadalmának erkölcseit leleplezze. Ebben a történetben is megtaláljuk a valós hátteret, amit már említettem, akár Arany Jánosnál, vagy éppen Móri Zsigmondnál, egy valós újsághír alapján történik, vagyis írja meg Stendhal a regényt. Az újsághír gyakorlatilag pontosan ugyanazt a történetet takarja, amit a regényben is megtudunk Derényánéről és Julien Sorelről. Karrierregénynek mondható, karrierregénynek olyan értelemben, hogy eltérően Rastignactól a mi főhősünk Julien Sorel feltörekszik, föl is ér azon a bizonyos társadalmi létrán, amin megindul fölfelé, de ebben a pillanatban, amikor fölért, bele is fullad ebbe, és más utat, más kiutat fog választani. A karrier szó és a karrier folytatása ebben a regényben kap egy új jelentést is. Nevezetesen nem az érték gyarapodás, hanem pont a fordítottja, az érték fogyás, a torzulás jön létre a jelleménél. Ami a végén oda vezeti őt, hogy egy negatív élet értelmet kapjon. Így aztán a karriert manapság nem csak a föltörekvés értelemben használjuk, hanem ennek a másik értelmét is, ez a másik értelmezés is előfordul, nevezetesen a karrier az nem valami pozitív, hanem nem negatív. Lélektani regénynek is nevezhető a Vörös és Fekete, ugyanis a főhősünk lelki változásait, amin természetesen mindenki keresztül megy, ezeket a lelki változásokat Stendhal ábrázolja. A rengeteg belső monológ azt szolgálja pont, hogy a fokozatosan magába forduló hős megnyilvánuljon előttünk, beleláthassunk a tudatába. Ahogy mondtam, a Vörös és a Fekete nem egy klasszikus, hanem egy másik megközelítésnek a jele szerintem. Az egyik az érték növekedésé, a másik a fekete, a Vörös az érték növekedésé, a Fekete pedig az érték csökkenését.
a mű mögött Stendhal mit alkotott, mit rejtett el, egy realista szándékot, ami bemutassa, mármint hogy a milyen szándék, hogy bemutassa a szereplők lelki változásait olyan módon, hogy mind a két irányt, az épülés és a romlás, az érték növekedés és az érték csökkenés felé is, hogyan alakulnak, hogyan működik, hogyan él az ember, hogyan éli meg az ember ezt a változást, ami bennünket sokszor a torzításba vezet. A mű realista elemei Stendhal maga is egy realista alak, egy nagyon izgalmas ember volt. Ez is segíti az írásban, bár butaságot mondok, hiszen az írás az Stendhalnak a műve, tehát önmaga hogy segíti magát az írásban. Nyilvánvalóan úgy, hogy megpróbálja magát megvalósítani, megpróbálja azt a képet, azt a társadalomrajzot, azt az ember képet, az ember megközelítésének képét megrajzolni, ami neki van. Tehát ahogy gondolkodik. Stendhal jellegzetesen rideg, szemtelen és tárgyilagos, ami minden valóságos, minden valóságot bemutató regényre, műre vonatkozik. Stendhalnál eltérően, mint Balzaknál például, alig találunk bő leírásokat. Nála sokkal lényegre törőbb helyzetek, sokkal lényegre törőbb ábrázolás történik, nagyon hasonló ebben a realizmus leckénk elején emlegetett Munkácsi képhez, amikor is csak a részletekre összpontosítunk, a környezetet mellőzzük, nem rajzoljuk meg. A realista elemekkel szemben ott vannak a romantikus, vagy éppen mellette, mint egy kiegészítésként, ott vannak a romantikus elemek is, ugyanis a szereplők nagyon sokszor nem élnek abban a világban, amelyben élnek. Röpködnek a szerelemben, röpködnek az érzésekben, mindenféle érzésekben, nem csak a szerelemben, hanem a felemelkedés vágyának a képeiben is, a világában. De ezeket a vágyakat kizárólag itt, a valóságban, a Földön, hogy úgy mondjam, tudják teljesíteni, megvalósítani, mert a vágyakban, csak a vágyvilágban csak a vágyak vannak, ez egy olyan virtuális világ, amiben a mi főszereplőnk Julien Sorel nem juthat, nem érheti el a célját, emiatt inkább a valóságba kell megindulnia, és a valóság, amihez idomulnia kell, ez egy nagyon sötét, nagyon szomorú, nagyon rettenetes világ, hétköznapi világ, ez a realista világ. Amikor viszont lelkesedik, akár a bosszú, akár a felemelkedés, akár a szerelem, akár mindegy, hogy miért lelkesedik, ez viszont a főhősünk romantikus világa, romantikus motívuma. Mivel a kettő szerkesztetten, szánt szándékkal váltakozik egymással, ezért a műben is így találkozunk vele, folyton felhasználják a kettőt, szerepeket váltanak. A műben rengeteg, például maga Julien Sorel is rengeteg szerepet játszik, hogy majd a végén ebbe belerokkanva vállalja az igazit, a sajátját. Minden szereplő alapjelleme a képmutatás. A főhős szerelmének a férje, de Renyál úr, aki amikor megismerkedünk vele egy vidéki városnak a polgármestere, is úgy hát annyira fennhagyja az orrát, amennyire fennhagyja, miközben kiről van szó, csak egy felkapaszkodott kis iparosról, ugyanúgy, mint ahogyan a Goriópóban, egy kis felkapaszkodott tésztagyáros Goriópó, annak ellenére, hogy a mű főszereplője. Mindkettő főhős előtt, akár Stendhal, akár Julien Sorel, akár Rastignac is, Napóleon egy akkora hős, egy akkora
szent, ami abból ered, amely szemlélet abból ered, hogy Napóleont úgy vizsgálják, úgy szemlélik, mint aki a semmiből vitte a valamire, és nem hogy csak valamire, hanem mindenre, a császárságig jutott a felemelkedésben. Stendhal és Julien között itt van egy következő kapcsolat, mind a kettő 14 évesen már elhatározza, hogy valaki lesz, és a fel fog emelkedni ezen a bizonyos ranglétrán. Julien Sorel mit fog csinálni? Kihasználja rendkívüli emlékező tehetségét, és megtanulja az új szövetséget, méghozzá latinul. Ezzel egyértelműen leteszi a voksát a klérus, azaz a vallási felemelkedés felé. A vallás a papi pályán próbál meg majd kibontakozni, ott hagyni a favágó szülőket, a buta faragatlan testvéreket. Miközben egy érdekes tényező, Isten hite nem létezik. Nem hisz Istenben, ennek ellenére válassza a papi pályán való felemelkedést. Meggondolandó, hogy miért arra, hogyha már megveted. Istenben nem hisz, annál inkább hisz Derenyálné, az első szerelme, aki folytonosan szenved, mert marja a tudat, hogy hát ő most házasságtörést követel, szeretője van, viszont van neki egy igaz szerelme is. Fölébred benne a szerelem. Hiába van neki férje, aki után szinte semmit nem érez, legfeljebb unalmat. Julien Sorel a számára a mindent jelenti, a kibontakozást jelenti, azt jelenti, hogy ő belőle a szerelme lehetővé teszi azt, hogy ki szabaduljon a nő. A papi szeminárium gyakorlatilag a papi papnevelde csak arra szolgál a műben, hogy Stendhal a klérusról, korabeli klérusról is leráncsa a leplet. Julien már a regény felénél felemelkedett, hiszen Delamore Markinál szolgál. Ez a társadalmi létre teteje. Delamore Marki a legnagyobb arisztokraták képviselője. A képmutatás tehát a csúcson van. Itt tanulja meg Julien, hogy a legmagasabb körökben gyakorlatilag semmit mondó beszélgetések történnek, minden a háttérben dől el, és a háttérben folyik, és itt dől el tulajdonképpen a sorsa. Intellektuálisan a mélyponton van, ugyanakkor, amikor a társadalmi létre tetejére kerül, ahová gyakorlatilag indul. És itt Stendhal mesteri módon beveti Matildet. Matild, Delamore Marki lánya, aki először fölfigyel Julien Sorel, majd pedig mind a kettő szép és fiatal, beleszeret Julienbe. Julien először csak játszik vele, igazi bosszút akar állni az arisztokrácián, ami után mi történik? Hát ő is beleszeret Matildba, hiszen egy fiatal és szép nőről van szó, okos nőről van szó, aki unatkozik, ugyanúgy, mint egyébként ő az arisztokrácia világában. Egymásra találnak, és már is jön Derenyálné levele a házasság előtt, mert Delamore Marki utána néz Julien életének. Már is megjön a levél, megjön a merénylet, Julien börtönbe kerül, és ez az a hely, ez az a pillanat, amelyben a regény feldolgozza Julien tudatának a megtisztulását, amikor Julien előhozza, előengedi magából a valódi énjét, azt a valódi ént, aki gyakorlatilag a regény folyamán soha nem volt. Kilép a közösségből, nem akarja vállalni a felmentést, a megmentést, a menekülést is egyébként, még a szökés sem, meddig felkínálják neki. Fölé emelkedik a társadalomnak. És így gyakorlatilag megmutatja az egyik fontos értékét, vagy üzenetét a műnek, ami az emberi őszinteséget és az igaz szerelmet jelenti.
Hogy most öngyilkos akart-e lenni, vagy nem, ezt már nem mondjuk meg. Gyakorlatilag ki provokálja az esküdtségtől a halálos ítéletet. A regény végén még az ítélet után Stendhal mindent elvar, ugye rendet tesz, igazi realista. Mathild és Julien barátja megveszik a holttestet, ez egy kicsit furcsa, eltemetik rendesen. Mathild megmarad, de Renyáné nem marad meg a regényben, ő is utána hal, az igazi szerelmes, ugye utána hal az elítélt Juliennek. És így találkozunk a regényben a pozitív jövőképpel, annak ellenére gyakorlatilag a negatívban járunk körökké. Elkölcsileg ugyan mindenkire leromlik, de mégis mutat egy irányt az író a pozitív értékek felé, mert ebben a fertőben ki tud fejlődni egy olyan jellem, olyan jellemek, mint amilyen Julien Sorel, már a megtisztult Sorel, vagy pedig Renyáné az igaz szerető, vagy pedig Mathild az igazi szerelmes. A mai órámról is három feladattal szeretnék búcsúzni tőletek. A három feladatból az első, hogy Julien Sorel mit tanul meg a papi szemináriumban. Ennek egy kicsit utána kell nézni, annak azt a részletet átlapozni, ahol a szemináriumban történő eseményeket írja Stendhal. Én felhívnám a figyelmet a bekerülés pillanatára, tehát mikor még nem került be, de még várja, hogy bemenjen, és egy fogadóban jár. Itt van egy kis huncutság. A következő feladat, hogy miért választja Julien Sorel a regény végén, de Renyánét Mathild helyett? Mind a kettőben ugyanúgy beleszeret, mind a kettő nagyon szép, mind a kettő nagyon jó, mind a kettőben minden rendben van. Miért Mathildról mond le? Gondolkodjatok el. És aztán itt van még egy érdekes megközelítés szerintem, hogy a műben mindig eltolódik minden az időben, Sorel előbb hódítja meg a nőket, és aztán lesz szerelmes. Tehát minden előre történik, és utólag hozza be az eseménysor az érzelmeket, az érzelmek igazságát, valódiságát. Próbáljuk meg ezt otthon valamilyen értelemben feldolgozni, értelmezni. És még egyszer, és utoljára most köszönöm szépen figyelmet, legyetek jók, legyetek szépek, legyetek fiatalok, és legyetek vírustalanok. Szevasztok!